Na, akkor még van ezünk. Belepögtem a cicimbe! Mit csináltál? Belepögtem a cicimbe! Covidbe! Adjál rajszöget! Adjál rajszöget! Milyen magasra tetted, Badán? Csavar alá! Én is kérek egyet. Sanyi, nem véletlenül ott a kis porra. Figyeljetek, addig oszoljatok két csoportra, és ezt látnotok kell. Az meg kijöntötted a tekilámat? Bármire húzom a tízest. Ennyi a két csoport? Nagyon kurva gyorsan el.